barátságnak, meg csücsörítés, utána elkezd riszálni. És onnantól kezdve... Ez nem valami ételállágja vagy? Hát nem. De jó. De is kívánom. Így van. És annyira visszafogadnak, annyira a titok. Anikó, ha például ő téged akar, igen, akkor ő rámozdul a Juniorra, és ezáltal... Nesre megszavartak. Alekos csavar, parancsolj. És ebből gyerekünk. Bogolsz ki. Van körbe kapart. És ezáltal mindig ki lehet következtetni, hogy akivel össze szeretne jönni, mindig valójában a barátjával szeretne, csak az egy ilyen módszer. Mondja az Anikó meg az Évo, összekezdétek, hogy hogyan hódik Alekos, mi az eszköztár, tudni akarod tanulni. Mi az eszköztár? De mit mondtál? Mi az eszköztár? Itt kostan. Ez egy másik dimenzió, te sem értheted. Jól dumáltunk. Anikó, Alekos milyen megindul? Nem tudom. Na, gyerekek, Jó. Hello. Na látod? Mint ahogy megírta ezt a Valentin napi levelembe is. Pont hiányoltunk, hogy olvasd. Nem az.